kellemes együtt teázást kívánok, hiszen önök a Tea Glóriával című műsort látják, amiben sok hasznos, érdekes dologról beszélgetünk egy csésze illatos tea mellett, vagy éppen csak nagyon jól érezzük magunkat és jót szórakozunk. Önök ezt a műsort követhetik a Facebookon, van saját weboldalunk www.teagloriaval.hu, illetve a hatos csatorna oldalán is sok hasznos információt találhatnak, valamint örülünk, ha hívják a műsor állandó telefonszámát 0620 9 340 330. Mai műsorunk, hát az nagyon sokszínű lesz, rögtön az elején az alternatív terápiáról fogok beszélgetni dr. Bagi Gabriellával, hogy meg is értsük, hogy mit jelent ez a két szó. Rögtön ezután folytatjuk a tavaszi hadjáratra való megemlékezést, különböző eseményekről fogunk beszélgetni, Felvidékre látogatunk, sőt, egy gyönyörű, tárogató szót is elhozunk önöknek, három gyönyörű dallamot hallgathatnak majd meg. Ezután megismételjük a Mit üzen a szívünk című blokkunkat, ezt azért, mert mindannyian szeretnek játszani, és bizony nagyon sokan maradnak le, vagy a műsorról, vagy csak a kérdésekről, azért ismételjük meg, hogy önöknek még mindig van idejük, hiszen a műsor havonta egyszer, minden hónap, utolsó szerdáján jelentkezik, tehát még mindig van két hét arra, hogy elküldjék nekünk a helyes válaszokat, természetesen a műsor állandó telefonszámára 0620 9 340 330. Megköszöntjük születésnapja alkalmából Berentei Pétert, ezután pedig a kulissza titkokban egy remek előadásról adunk hírt, van, aki forrón szereti, ugye a filmet ismerik, hát ebből egy remek színházi előadás lett a Pesti Magyar Színházban. Olyan blokkunk következik, tudják önök, hogy mindig szeretem, ha önök szavaznak, hogy mi tetszett a legjobban. Hát ez legyen is meglepetés. Záró blokkunkban pedig egészségünkre, azaz a szervezet belső egyensúlyáról fogunk beszélgetni Éliás Tiborral. Jó szórakozást kívánok a mai műsorhoz! Kedves nézőink! Mindenki szeretne egészséges lenni, fit lenni, jól érezni magát, ezt az állapotot megőrizni, és hát ha baj van, akkor azon segíteni. És nem véletlenül van nekünk ez a blokkunk, hogy új utak az egészség megőrzésben, mert szeretnénk minél több oldalról támogatni az egészséget, hogy vajon mik azok az új dolgok, amik talán nem is annyira újak, amikkel esetleg foglalkoznunk kéne. Műsorunkban állandó vendég dr. Bagi Gabriella, alternatív terápiás szakember, és hát kihez is fordulhatnánk autentikusabb személyhez, mint hozzá, hogy vajon ez a szervezetünk komplexitása, az egységben való nézése és ehhez az alternatív terápiák vajon mit is jelenthetnek a számunkra? Szeretettel üdvözlöm. Üdvözöllek. Na most akkor kezdjük az elején. Tehát mit jelent az, hogy komplexen vizsgálni egy szervezetet? Tehát ugye én alternatív terápiás szakemberként dolgozom, ami azt jelenti, hogy ez nem a nyugati orvoslás, ez inkább egy ilyen keleti nézőpont, amikor ugye a szervezetet egészben nézzük. A nyugati orvoslásban külön vannak szakosodott orvosok, akik egy-egy témával foglalkoznak, vagy egy-egy testrészünkkel, vagy egy-egy szervünkkel foglalkoznak. Én azt vallom, hogy igazából minden szervünk összefügg, illetve hát ugye test és lélek is összefügg. Tehát alapvetően azért a betegségeket megelőzően valószínűleg ott a lelkünk is, amikor mondjuk ér egy nagyobb stressz, vagy valamit nem tudunk feldolgozni, és ennek következtében is kialakulhatnak különböző betegségek, különböző problémák. Tehát én megpróbálok egy adott problémát komplexebből vizsgálni, hogy mi az, amiből kialakulhatott, akár érte egy nagyobb stressz például, és annak következtében kialakult valami pajzsmirigy problémák például, vagy esetlegesen elhanyagolta magát az az adott ember, nem figyelt az étkezésére, nem figyelt oda, hogy az ő szervezete mit kíván étkezésben, és hogy egy picikét, csak egy icipicit odafigyelünk a szervezetünkre, mindig megmutatja, hogy mire lenne szükségünk, mit kellene enni,
Most nem arról beszélek, amikor már valaki csoki függő, vagy gyorsétterem függő, vagy bármi más, hanem amikor tudatosan odafigyel arra, hogy a szervezete mit kíván. Tehát akkor aki eldönti egyszer, hogy ő alternatív terápiás szakember lesz, akkor neki nagyon sokat kell tanulnia, hiszen ezek, nem is tudom, megjelennek könyvben? Igen, tehát folyamatos képzés, tanulás. Én mindig azt vallom, hogy jó pap holtig tanul. Voltam egyszer egy képzésen, ahol az volt, hogy minél többet tanulunk, és minél többet tudunk, rájövünk, hogy annál kevesebbet. Igazából én is így vagyok. Tehát minél többet tanulok, minél többet olvasok, minél többet képzel magam, minél jobban képzel magam, rájövök, hogy mi mindent kell még megtanulnom igazából. Tehát folyamatosan ugye az ember megtanulja azt, hogy hogyan működik egy szervezet. Én mindig, amikor tanácsot adok, fontos az, hogy mi a vércsoportja, megpróbáljuk a vércsoportjához állítani az étkezését. Ugye 4 vércsoport van, nem mindegy, hogy ki mit eszik. Személyiséghez is próbálom egy kicsit az ő terápiáját beállítani. Tehát, hogyha valaki elmondja, hogy ő mondjuk 3 műszakban dolgozik, és nincsen lehetősége erre vagy arra megtenni, akkor próbálom személyre szabottabban ahhoz igazítani. Tehát egy picit mindig személyre szabottabban igazítom az ő terápiáját, mert nincs 2 egyforma ember. Ha most valakinek azt mondom, egy akut húsevő embernek, aki mondjuk csak húson él, hogy akkor mostantól legyen vegetáriánus, az nem fog sikerülni. De visszafele sem. Tehát aki mondjuk szent meggyőződéséből úgy gondolja, hogy ő vega, akkor egy vegának sem tudom azt mondani, hogy holnaptól legyen húst. Tehát egy alternatív terápiánál fontos az, hogy személyre szabott legyen. Egy alternatív terápia, ugye mikroszkópos vérvitalitással foglalkozom egyrészt. Igazából ez tulajdonképpen ugye vért vizsgálunk, és egy csepp vérben ugye megmutatkozik az egész szervezet. Az ő szervezetére építjük fel az ő terápiáját. Tehát, hogyha kell, akkor először méregtelenítünk. Ha kell, akkor feltöltünk. Hogyha ma volt például egy olyan hölgy, akinek nagyon sok parazita volt a szervezetébe, akkor parazitát ölünk. Ha valaki el van kandidásodva, gombásodva, annak nem csak külső, illetve nem csak belső, de külső jele is vannak, tehát a körömgomba, a bőrgomba, akkor tulajdonképpen, ha valakinek mondjuk körömgombája van, nem a körmét fogjuk kezelni, hanem a szervezetéből kezdjük el a gombát megfelelő mennyiségre csökkenteni, hiszen gomba mindenkiben van, csak ha túl sok van, akkor meg külső problémákat okoz. Tehát akkor mondhatjuk, hogy a maga a vizsgálatok alapja lehet a vércseppanalízis? Tehát az az első. Én azt gondolom, hogy bármely alternatív terápiáról beszélünk, mindenképpen kell hozzá valamilyen állapotfelmérési módszer. Én vércseppanalízissel foglalkozom. Meridim terápiát is csinálunk. A meridim terápia az tulajdonképpen az akupunktúrának egy ilyen elő felmérése, amikor a meridiánokat vizsgáljuk, hogy hol van a meridiánokban eltérés, és hogy mi az, amire szükség lenne. Tehát akkor derül ki, hogy ott most elzáródás van, vagy nem működik, blokkolódik valahol. Igen, és azt a blokkot meg kell ahhoz szüntetni, hogy tulajdonképpen az adott meridiánon levő szervünk jól működjön. Azért nagyon érzékelhető, hogy mi a különbség mondjuk egy családorvosi rendelés és egy alternatív terápia felmérése között, hogy míg az egyikben azt mondják, hogy na mondja, milyen fáj, és akkor fáj ugye a lábunk, vagy a szívünk, vagy az izomzatunk, míg egy ilyennél egyszerűen odafigyelnek ránk, sőt, ki akarják vizsgálni még a lelkünket is. Igazából nálam nagyon sokszor jönnek úgy, hogy először egy picit olyanok, mint a sünikék, sündisznónak szoktam őket hívni, amikor van egy adatlap, amikor kérdezzük, hogy ki ő, mi a problémája, esetleg írja le, és akkor kitölti esetleg a nevét, és azt mondja, hogy azért jöttem, majd maga mindent megmond, ilyen stílusban szokták. Ezen szoktam mosolyogni, és akkor azt szoktam mondani, hogy rendben, kezdjük, én mindent mondok, amit látok. Amikor elkezdi mondani az ember, és olyan dolgokat mond, ami 100%-ban úgy van, akkor 3 perc után már megnyílnak. De én azt gondolom, hogy ezzel nincsen semmi probléma. Sőt, tehát tulajdonképpen én úgy szoktam mondani, hogy tesztelgetnek. Lehet tesztelgetni, ha valaki tudja és érti a dolgát, akkor tulajdonképpen 3-4 mondat után bebizonyított, hogy igen, jól végzi az ő munkáját, és én azt gondolom, hogy a mai világban, ahol vannak azért nem hozzáértő emberek is, nem gond, ha tesztelgetünk. Tehát
igenis, lehet engem is tesztelgetni, általában pozitívan szoktak elmenni. Én elkezdem mondani, hogy ezt, én úgy látom, hogy ön ezt érzi. Én úgy látom, hogy önnek fáj a feje, de azt is látom, hogy konkrétan ott fáj a feje, és megmutatom neki, hogy hol fáj a feje. Hogyha nyitottabb egy picit, akkor elmondom neki, hogyha azt látom, hogy fáj a feje, ez mondjuk a máj működésével van összefüggésben, ami azt jelenti, hogy vannak bizonyos dolgok, amit lelki szinten nem tud feldolgozni, nem tud megemészteni. Vagy bármi dolgot az ember elmond, és akkor úgy egy picit jobban megnyílnak az emberek. Mert látjuk a lelkét, látjuk a testét, de igazából test és lélek együtt működik. Uh-huh. Én dolgozom egy csodálatos hölgyel, ő... nevezük őt kineziológusnak, de sokkal több ennél, hogyha azt látom, hogy valakinek lelki segítségre van szüksége, akkor én el szoktam hozzá küldeni, mert azért ő mégiscsak ebben profi, mint én. És akkor szinte úgy érzem is, hogy amikor ők már látják, hogy jó helyen vannak, tényleg velük foglalkoznak, sőt, rá találtál egy-két olyan problémájára, ami neki már akut, akkor gondolom, ő is jobban megnyílik. Jobban megnyílik, jobban tudunk vele beszélgetni, jobban elfogadja azt a terápiát, amit neki személy szerint felállítunk. Tehát én azt gondolom, hogy az embereknek szüksége van arra, hogy egy kicsit róluk szóljon. Tisztelettel, szeretettel mondom, egy házi orvosnak sem ideje, sem energiája erre nincsen. Ő felírja az adott gyógyszereket, de nem biztos, hogy az az adott gyógyszer fog segíteni. A lelkén nem fog segíteni. Ha az étkezésén valaki nem változtat, uh-huh. ha a szervezete ki van merülve, vagy el van gombásodva, nem megfelel felszívódásra, hiába szedünk vitamint, nem fog felszívódni. Vagy tulajdonképpen nagyon sok embernek vitamin hiánya van, de a multivitaminok szuperek akkor, amikor egyébként jól vagyunk, és azért szedjük, hogy még jobban legyünk. De ha specifikusan hiányok vannak, akkor tulajdonképpen azokat kell előbb feltölteni. Nagyon sok ember küzd depresszióval, idegrendszeri problémával, stresszel. Nagyon sokszor halljuk, hogy szedjen ezt, szedjen azt, de igazság szerint, ha nem jó a felszívódás a bélrendszerében, nem szívódnak fel a vitaminok, aha. kimerülnek az idegsejtek, és onnétól kialakul ez az akut stressz, kialakul a depresszió. Ha valaki D-vitamin hiányos, bizonyos hormon nem termelődik az agyban, depressziós lesz. Az én olvasatomban igazából olyan, hogy depresszió, olyan betegség nincs. Tehát akkor a táplálék kiegészítőkről jó véleménnyel van, csak nem mindegy, hogy szedjük, mert ebben a mai világban szinte töménytelenül ontják az emberre. Nem mindegy, hogy szedjük, és nem minden lesz jó mindenkinek. Uh-huh. Tehát lehet egy fantasztikus termékről beszélgetni, bármiről, nagyon sok van a piacon, de én azt gondolom, hogy nem minden embernek arra van szüksége. Személy szerint lehet, hogy másra van szüksége. Tehát ma volt nálam egy hölgy, aki egyébként nagyon vizesedett a szervezete, kapott vízhajtót, amikor beszedi, jobban van. De ha nem szedi, akkor nincs jól. És hozzáteszem, hogy ez a hölgy ilyen nagyon-nagyon vékony, sportos, sportoló. És mégis megtartja valamiért a szervezet. És mégis megtartja a szervezete a vizet. Eljött ma hozzám, beállítottuk, és akkor felgöngyölítettük, hogy honnét ered a probléma, és ez a probléma, ez visszavezethető 15-20 évre. Hűha. És hozzáteszem, hogy 2-3 megfizethető termékből lehet az ő állapotán segíteni. Tehát nem azt mondom, hogy 100 000-eket kell elkölteni, mondjuk 10 000 forintot sem. Uh-huh. Ugye nagyon sokszor azt mondják, hogy igen, hát ezek az étrendkiegészítők, vitaminok mennyire drágák. Na de mihez képest? Tehát az autómat is elviszem, mindig szervizeltetem, nem? Tehát lecserélem a téli gumit, a nyári gumit, lecseréltetem az olajat, folyamatosan ugye szervizeltetem az autót. De tehát saját magunkat, vagy nagyon-nagyon-nagyon kevés ember hozzám is, preventíven nem igazán érkeznek emberek, hogy jó napot kívánok, azért jöttem, hogy nézzük meg, hogy kell-e nekem valami. Általában akkor jönnek, amikor már komoly problémák vannak. Ott is lehet segíteni, csak ott már az idő nagyon-nagyon sokat játszik. Igen, ahogy mondod, hogy 10-15 éves problémákat nem lehet megoldani egyik pillanatról. Nem, de én ezt egyébként mindig el is mondom, hogy ha van egy 10-15 éve fennálló probléma, az 10-15 hónap, mire realizálódik, akkor, hogyha valóban azt csinálja, amit megbeszélünk. Na most, ahogy ő javul az konkrét egészségi problémája, úgy javul majd a lelki állapota is? Ugye ez egy mindig kérdés, hogy a lelki ok volt a kiváltó a betegségben, vagy esetleg a betegség következménye, mondjuk egy depresszió, vagy egy bármi más dolog. Uh-huh.
Tehát, hogyha azért vannak nagyon sok esetben olyan dolgok, hogyha a lelkét nem tesszük helyre, a teste sem javul, ha már annyira nagyon mélyen van az az adott ember. Tehát akkor nyugodtan mondhatjuk, hogy kell egy általános átvizsgálás és személyre szabott segítség. Ami jelen esetben egy vércseppanalízis után lehet ez a meridián terápia, így mondtuk? Uh-huh. Hogy mi is tanuljunk, ismerkedjünk a szavakkal. A meridián terápia is tulajdonképpen egy meridém terápia is tulajdonképpen egy állapotfelmérés, csak mellé mondjuk esetlegesen egy akupresszúra, akupunktúra tartozik. A mikroszkópos vérvitalitás mérésnél általában egy étrendet kapnak, felállítjuk, hogy mondjuk először méregtelenítünk, vagy amit mondtam, gombát, parazitát ölünk, vitamint feltöltünk, hozzárakunk ugye esetlegesen vitaminokat, vagy bármit, amire neki szüksége van. Tehát az is egy másfajta a terápia, de mindenképpen személyre szabott terápia. És van még emellett ez a lelki segítségnyújtás és a kineziológia. Igen, tehát a lelki dolgok ugye ahhoz kellenek, hogyha mondjuk valaki mondjuk... nem tudom, elvesztett egy-két terhességet, vagy bármi mást, és már ott blokkolódik, már nem hiszi el, hogy lehet gyereke, vagy bármi, már mindenem bestresszel, akkor ugye meg kell csinálni különböző elengedéseket, amit nem én csinálok, hanem ugye a kollégina. Tehát vannak azért ilyen nagyon, nagyon összetett dolgok. De egyébként kell az is, hogy az embereknél megfújjuk a lelkét, és felemeljük egy picit őket. Nekem nagyon érdekes az, mikor jön hozzám valaki, megkérdezem, hogy mivel foglalkozik. Tehát én azt gondolom, hogy egy embernek először a szívét kell megfogni, meg kell őt egy picit ismerni, hogy ugye egyáltalán meglegyen az a bizalom, hogy tudjunk konkrétan, őszintén beszélgetni. És már az emberek szeretik, amikor egy kicsit róluk szól. Tehát volt olyan, amikor jött hozzám valaki, és kérdezem, hogy mivel foglalkozik, és akkor mondta, így lehajtott fejjel, hát ő takarítónő. És akkor mondom, hogy egy takarítónő? Hát egy takarítónő, egy fantasztikus takarítónő, aki hazamegyek, és csodálatos rend van a lakásomban, mikor hazamegyek munka után. Hát mondtam, hogy egy takarítónő az aranyat ér. És akkor kezdte felfogni, hogy ja, hát akkor ő nem takarítónő, hanem ő takarítónő. Ez egy nagyon szép történet. Tehát, hogy az embereknek meg kell mutatni, hogy bárki is ő ugyanolyan fontos. Én azt hiszem, hogy ez is lehet a végszavunk, hiszen minden gyógyulásunk legfontosabb tényezője mi magunk vagyunk, vagyis ha a doktornő eléri, hogy mi magunkkal jóba legyünk, akkor valószínű, hogy az utána levő különböző terápiák jobban fognak hatni. Akkor biztosan, hogy hatnak. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, dr. Bagi Gabriellával beszélgettünk arról, hogy bizony az alternatív terápiák sokkal közelebb állnak ma már hozzánk, mint amilyen misztikumot rajzolnak köré, akár a média, akár mi egymás között, ahogy elsütyorgunk. Még egyszer köszönöm, hogy itt volt. Én is köszönöm. Kedves nézőink, már a múlt héten a 28. tavaszi emlékhadjáratról kezdtünk el beszélgetni, és mai adásunkban, hát persze, hogy
ellátogatunk a Felvidékre is, és szeretettel köszöntöm vendégünket, Tárnok Balást, aki reméljük, hogy elmeséli, hogy hogyan is készülődnek, mikor lesznek a nagyobb események, és mit kell mindenről tudnunk. Jó napot kívánok, köszöntöm a nézőket is, és nagyon örülök, hogy itt lehetek a Felvidéki Huszár és Hagyományőrző Egyesület képviseletében, ugyanis egyesületünk, a szervező egyesülete annak a immár 19. alkalommal megrendezett eseménynek, ami szorosan kapcsolódik a tavaszi emlékhadjárathoz és a felvidéki, mai felvidéken történt csatáknak, a csatákban elesett hősöknek kíván emléket állítani, így immár 19. alkalommal szervezzük meg a felvidéki tavaszi emlékhadjáratot, amely az idei évben április 22 és 24 negyedikek között fog megvalósulni. Milyen események ezek, mely településekhez köthetők? Elsősorban ugye minden évben törekszünk arra, hogy a nagy történelmi helyszíneken tiszteletünket tegyük, ezért az április 19-én zajlott nagycsalói csata és az annak emléket állító emlékmű kihagyhatatlan részét képezi a felvidéki tavaszi emlékhadjáratnak. Ennek megfelelően április 22-én a nagycsalói emlékműnél kezdődik a program, majd pedig Köbölkút, Szőgyén, Kürt és Bátorkeszi következik az első napon. A második nap búcsra indul a hagyományőrző felvidéki tavaszi emlékhadjárat serege, illetőleg a továbbiakban Dunamocsot, Dunaradványt, illetőleg Madart látogatjuk meg, a harmadik nap pedig Pat, Izsa és Észak, illetve Délkomárom következik. Ami különlegessége az idei felvidéki tavaszi emlékhadjáratnak, hogy először sikerül, legalábbis reményeink szerint megvalósítani két csata bemutatót. Tavaly előtt sikerült megvalósítanunk az első nagyobb felvidéki csatabemutatónkat Madar községben. Idén a madari csata mellett, amit a nagy sikerrel tekintettel újra megszervezünk, immár a komáromi csatának is emléket állítunk. A komáromi csata az április 26-án 1849-ben és a magyar hadtörténelem egyik legkiemelkedőbb és egyik legfontosabb csatájának is számít, és izsai szervezetként, ami ugye Komárom mellett fekszik el a Duna partján, különös elhivatottságot érzünk az iránt, hogy a komáromi hősöknek is emléket állítsunk, de ez ugyanúgy vonatkozik minden olyan magyar katonának, aki az életét áldozta a szabadságért. Az egyesületben milyen részlegek vannak, vagy kik fognak felvonulni? A felvidéki tavaszi emlékhadjárat viszonylag népes társaságból áll, tehát ez azt jelenti, hogy megközelítőleg 100 hagyományőrző és körülbelül 40 ló évről évre részt vesz ezen a hadjáraton. Mi a szervező egyesület vagyunk, és két fegyvernemet is megjelenítünk, mint a gyalogságot, mint pedig a huszárságot, de nagy örömünkre szolgál, hogy a Kárpát-medence több településéről mind huszár, mind gyalogos és tüzérek is részt vesznek ezen a rendezvényen, így úgy gondoljuk, hogy sikerül megvalósítani azokat a célokat, amiket elődeink is kitűztek magunk elé, és amiket mi is kitűztünk, hogy egy olyan színvonalas rendezvényen képviseljük a felvidéket és állítsunk emléket a tavaszi hadjáratnak, amely mindenképp méltó a dicsőséges tavaszi hadjárathoz és őseink emlékéhez. Van az egyesületnek esetleg honlapja vagy Facebook oldala, hogyha valaki szeretné részletesebben tájékozódni? Leginkább Facebookon fejtjük ki a hírforrásainkat, illetőleg a mediális tevékenységünket, és igyekszünk tájékoztatni mindenkit az elkövetkező eseményekről. Készítettünk egy plakátot, amit a Facebookon terjesztünk. Elsősorban... Akkor már csak egy Facebook oldalt kérek. Igen, egy Facebook oldala is van, a Felvidéki Huszár és Hagyományőrző Egyesület cím alatt megtalálhatóak vagyunk, illetőleg esemény is fog készülni leginkább a madari csatáról. Ezt azért különös kiemelni, mivel a madari csatának kizárólag a mi egyesületünk a szervezői, valamint a Komárom csatának a szervezésében méltóképp kiveszi a részét a Magyar Huszár és Katonai Hagyományőrző Szövetség is, ugyanis ezen a hétvégén a Magyar Huszár és Katonai Hagyományőrző Szövetség egy kiképzést is tart a komáromi monostori erődben, illetőleg a felvidéki csatahelyszíneken, így örömünkre szolgál, hogy sikeresen tudtuk ötvözni a két programot, így remélhetőleg ez a hagyományőrzők létszámában és az előadás színvonalában is tükröződni fog. Hát én azt hiszem, hogy csak gratulálni tudok, meg még jó készülődést kívánok. Köszönjük rá, szépen. És gondolom, hogy a helybeliek ugyancsak figyelemmel kísérik ezeket az eseményeket. Nagyon reméljük. Köszönjük szépen. Én is köszönöm.
És hogy megint elandalított minket egy kicsit a tárogató muzsikája, folytassuk tovább az esemény sort. Szeretettel köszöntöm itt a stúdióban Fazekas Richárd huszárkapitányt, és szeretettel köszöntöm Vesztergám Miklós tárogatóst. Köszönöm. Hát nagyon sok mindenről kéne beszélnünk, hát hadd szólítsam meg a huszárkapitány urat, aki most civilben érkezett, de azt mondta, hogy ő soha nincs civilben. Hogy is van ez a történet? Hát azt gondolom, hogy olyan elszántsággal vagy lelkülettel kell viselnünk a hagyományainkat, hogy azok megérdemlik. Ugye a mi hagyományaink és a történelmünk az szerintem annyira csodálatos kerekegész, hogy nem kell hozzátenni semmi fölösleges mesét, mert hát így is elirigylik tőlünk, ugye? A mi történelmünket ezt kell büszkén képviselni, és ez méltóan. Úgyhogy én igazából lélekben is hagyományőrző vagyok, így a hétköznapokban is, csak hát van más elfogadtságom is időnként. És ha már itt tartunk, Miklós is azt mondta, hogy neki pedig ez az ünnepi viselete, amiben most látjuk. Hát igen, én úgy érzem, bárhova megyek, akár fellépni, vagy ha bárki vendégségbe is, hogy én nekem a bocskai kabát és a zsinóros mellény az, amiben egyszerűen otthon érzem magam. Természetesen van zakóm is, de azt nagyon ritkán veszem fel, mert egyszerűen ebben érzem jól magam. Tehát ezt nem nagyon lehet igazán elmagyarázni, ebben otthon vagyok. Az az igazság, hogy nagyon egyetértek, és ha a nézők emlékeznek, időről időre én is felveszek egy-egy nagyon szép népviseletet, mert bizony a műsorvezetőknek sem szokása, hogy egy-egy ünnepi alkalommal a népviseletet hordjuk, ami a miénk, és hadd ismerjék meg azok is, akik esetleg nem találkoznak vele nap mint nap. De hát térjünk vissza a mi témánkra, a tavaszi hadjáratra, és Richárd egy egyesületet képvisel. Melyiket? Igen, hát van egy huszár egyesületünk, ez az első császár és királyi huszárezrednek a hagyományait őrzi. Ugye 12 reguláris huszárezred volt abban az időben, ebből 10 vagy itthon volt, vagy a hírrel hazaszökött, és ugye a szabadság mellett harcoltak egészen a legvégsőkig. 2 Olaszországban maradt, a távolság miatt egész egyszerűen nem tudtak hazajönni, de alakult 6 új önkéntes huszárezred, gyakorlatilag részint régi visszavonult huszártisztek, részint más lovas alakulatoknak, sokszor idegen nyelvű parancsnokainak a segítségével verbúválták, illetve hát a kor gazdagjai, mint például a Károlyi grófok álltak az egyik ilyen mögé, és finanszírozták meg teljes egészében egy-egy huszárezred fölállítását, és ezek jelentették igazából azt az ütőképes lovasságot, amivel sikerült a szabadságharc során, ugye a császári, majd később a cári erőknek együttesen megfelelő ellenfelet adnunk. És ugye a szabadságharc elején a gyalogos alakulataink mindig jobbra-balra tekintettek, hogy hol vannak a huszárok, mert belőlük merítettek bátorságot, de aztán ahogy előre haladtak a harci események a tavaszi hadjárat során is már áprilisban, bizony megtanulta az ellenség, vagy az ellenfél tisztelni a magyar honvédnek is a becsületét, mert olyan kiváló hadsereg kovácsolódott össze, ami párját ritkította, hiszen a kor legerősebb hadseregét, Habsburg hadsereget Móresre tanította és kitkergette az országból. Ugye ennek a hadjáratnak az emlékét idézzük fel minden egyes tavaszon, most már 28. éve, április első hete, tehát 1-től 8-áig előre be van írva még egy 25 évre a naptáromba is, hogy foglalt. Akkor azzal is kíváncsiak lennénk, hogy a tárogató hogy kerül a tavaszi hadjárat sorába? Egy nagyon kedves ismerősöm mondta egyszer, hogy te Miklós, tudod, hogy van ez a tavaszi hadjárat? Hú, mondom, tényleg, hogy van ez, mint van ez? Mondta, hogy ó, gyere, nagyon jól fogod magad érezni. Azt mondja, hogy ott elmondom, hát egy hagyományőrző rendezvényen én mindig jól érzem magam. Na és akkor egyszer elmentem a Tápió Bicskei és az Isaszegi csatába. Hát ez körülbelül 8 éve lehetett nagyjából, azóta nekem is be van írva minden évben, januárban, naplomban, hogy április 1-től 8-áig tavaszi hadjárat, és ebben nem jöhet közbe semmi. Én ugyan szokták kérdezgetni, hogy de mégis miért vagy itt? Hát mondom egyszerűen, mert itt érzem jól magam, mert
napközben, amikor vonulunk át falvakon, mindenütt megemlékezések vannak, stb., vagy koszorúzások, ha vannak emlékművek, és akkor ott tárogatóval eljátszok egy-egy dallamot. Este pedig, hát amikor a huszárok ellátták a lovakat, és vacsora van, vacsora után pedig általában egy tisztességes, hagyományőrző dalra fakad, és akkor tárogató szó mellett nótázunk éjfélig, egy óráig körülbelül. Tehát nekem egyszerűen jó érzés, személyes barátok, akikkel évente csak akkor találkozok, és akkor hogy vagy, mint vagy, mit csinálsz. Tehát egyszerűen olyan nem csak hagyományőrző, hanem emberi kapcsolatokká nőtte ki magát, amiről tényleg soha nem szeretnék lemondani. De a barátságok szövődése mellett talán ennek a hangszernek van egy nemzeti öntudatra nevelő tulajdonsága is, aki meghallja a hangját, annak valahogy megtelik a szíve. Nem véletlenül volt betiltott hangszer. Hát, köszönöm ezt a kérdést, ez a leghálásabb kérdés, amire sajnos műsoridő kevés lenne, hogy válaszoljak. A minden koncertemen el szoktam mondani egy kis történetet. Egyszer barátaim meghívtak Hargitai Andrásnak egy előadására, valamikori úszó világbajnokunk, és a Szent Korona szertartásokról beszélt, és előtte elfújtam a Szép vagy gyönyörű vagy Magyarország című dalt, mielőtt a műsor kezdődött, leültem a székembe, hallgattam az előadását. Ő mondta magáit, egyszer csak megállt, és tudja-e valaki, mit jelent az a szó, hogy tárogató? Hát én is nagyot néztem, mert ha tőlem ezt kérdezték, azt szoktam válaszolni, hogy hát így hívják a hangszert. És András elmondta, hogy a magyar nyelv a legősibb és a legkifejezőbb nyelv a Földön, ezt minden nyelvész, aki később tanul meg magyarul, egyértelműen igazolja, tehát ragozó nyelv, ami azt jelenti, hogy a szót ő már önmagában értelmes szó, és az különböző ragokkal pontosítják, finomítják. Tehát a tárogató kitárja a jó érzésű emberek lelkét. Ezzel lehet megmagyarázni azt, hogy nagyon sokszor én megmondom őszintén, mikor fölhangzik a taps, engem nem szeretem a tapsot egyáltalán. A legnagyobb dicséret az, amikor elhalkul az utolsó hang, és utána még egy 3-4 másodperc csönd van. Mert akkor pontosan tudom, hogy a nézőknek most valahonnan vissza kell jönniük, hogy ők most itt vannak, és majd csak utána kezdenek tapsolni. Tehát ez a legnagyobb dicséret, amikor az a pár másodperc csönd, és akkor úgy elrepül az ember egy kicsit. Hát, kedves nézőink, azt hiszem, hogy már mi szívünk is nyiladozik, és tárt szívvel hallgatjuk akkor tovább a tavaszi hadjárat eseményeit. Merre fognak járni, kapitány úr? Hol lehet önökkel találkozni? Hát, 8-án vívtuk meg sikeresen a Váci csatát, és most egy kisebb szünet után először majd egy felvidéki hadjárat során, hogy egészen Komáromig fognak hatolni a csapatok, ami nem csak ez a 24-i komáromi csata és a monostori erődnek ez a nagyszerű környezete, ami a nézőknek is megfelelő rálátást biztosít a nagyszerűsége, hanem azért Lóháton magyar egyenruhába, fegyverrel átjönni ezen az ideiglenes szlovák-magyar határon, szlovák oldalról, magyar oldalra, azért egy jó érzéssel tölt el minden évben engem. Majd pedig Budavárat veszük vissza egy hétvégén. Igaz, hogy a budavári önkormányzati, tehát ostrom az mindössze egy megemlékezést és egy koszorúzás a Görgei szobornál, de ezzel fejezzük be gyakorlatilag a tavaszi hadjáratot. Hadd kérdezzem meg, hogyha az önök egyesületéről szeretnének többet tudni a nézők, hol weboldaluk van, Facebook oldaluk? Természetesen a Facebookon van egy tavaszi hadjárat oldal, és ott a tagtársaink rendszeresen szkarban tartják, feltöltik részint képekkel, részint program előzetesekkel a magát tartalommal ezt az oldalt. Minden olyan TV adás, amatőr vagy profi felvétel, ami ebben a tárgykörben készül, oda fölkerül. Ez természetesen két okból is jó, hiszen a résztvevők is szívesen töltik le a tartalmat, mert amikor ott felhevült nemzeti szívvel egymást ütjük karlappal, akkor nem nagyon csinálunk ugye fényképeket, és akkor egy utólag visszanézzük, letöltjük azokat a tartalmakat, amiket be tudunk mutatni. Amint marcon a másoknak. Tekintettel harcolnak egymással. Így van. De aztán megbékülünk, tehát ahogy Miklós barátom is mondta, hogy van helye az ünneplésnek, van helye annak, hogy együtt énekeljünk, mert ugye a magyar népdal is csak addig él, ameddig műveljük.
egy közös barátunk, Balogh Márton, már nincs közöttünk, mondta, hogy a, nem baj, ha egy kicsit rosszul énekeljük, nem baj, ha valaki hamisan énekli egy kicsit, az a lényeg, hogy énekelje. Mert az a magyar léleknek egyébként elválaszthatatlan része az igazi magyar népdal. Hát meg kell, hogy mondjam, hogy annyira szívemből beszél, és gondolom az önökéből is, de olyan jó néha kimondani azokat, amikre úgy mindannyian belülről gondolunk. Köszönöm szépen, kedves Richard, és akkor még egy kis búcsúzás, hogy merre találhatunk, hova menjenek, akik a tárogató szót is szeretnék hallani a tavaszi hadjárat alatt? Hát most a felvidéki hadjárat fog következni, ott végig ott leszek, tehát minden egyes helyszínen, ott ugyanúgy megemlékezéseken tárogatózok, és hát este ott is hasonlóképpen működnek, tehát a falvak vendégül látnak bennünket, este vacsorával, szállással, és hát bizony azért az mellett egy kis bor is adódik, aztán ha már bor van, akkor nóta is van, és valóban csatlakozom az előttem szólóhoz, hogy az, aki énekel, az boldog. Én sokszor megyek iskolákba és általános iskolákba rendhagyó énekórát tartani, ahol bemutatom a hangszert, elmesélem a hangszer történetét, és mindig avval fejezem be, hogy énekeljetek. Mert az, aki énekel, az egészen más helyre kerül. Tehát jól érzi magát, és ne legyen snasz, örüljünk annak, hogy az éneklő ember felszabadul. Köszönöm szépen, és hogyan is búcsúzhatnánk ettől a blokktól másképp, mint egy kis tárogató szóval. És akkor a következő blokkunkban tanulunk is, meg játszunk is. Nagyon örülök, akik e-mailen küldik el a helyes szavazatot, de most hívom fel a figyelmet, hogy igen, a műsor állandó telefonszámára is be lehet mondani a helyes megfejtést, és én eljuttatom az illetékeseknek, tehát a műsor állandó telefonszáma 0629 340 330, és akkor hallgassuk, hogy mit üzen a szívünk. És akkor nagy-nagy szeretettel köszöntöm itt a stúdióban a Mit üzen a szívünk vendégeit, elsősorban szakértőnket, dr. Miskó Józsefet, és nagy-nagy szeretettel köszöntöm Elek Ildikót,
aki hát nem másért ül itt velünk szemben, mint egy könyvvel kapcsolatban és a stresszméréssel kapcsolatban. Tudom, hogy nagyon titokzatos vagyok, de szeretném, hogyha mindent szépen sorban tudnának meg. Úgyhogy kedves József, szeretettel üdvözlöm. Üdvözlöm én is a nézőket, és külön szeretettel köszöntöm Illikót, aki elfogadta a meghívást ebben a mai adásban. Megkérem Józsefet, hogy mondja el, hogy mi is lesz a mai sorsolás, mert eddig se sorsoltunk keveset, de lesznek majd meglepetések. A mai sorsolásnál négy elixírt fogunk szintén kisorsolni a nem kevés számú megfejtők között, és egy darabot pedig abból a könyvből, ami azt hiszem, hogy nagyon sok embernek nyújt majd segítséget abból, hogy a beszorult élethelyzetekből, amelyek megbetegítik a fizikális testet és a lelket is fogva tartják, hogyan lehet kijutni, hiszen az Illikó is ezt megtette ebbe a könyvébe. És hát természetesen a sorsolás előtt elmondjuk a helyes megfejtést, és kérem, hogy figyeljék a műsort, hiszen újabb kérdések is lesznek, amit akkor tudnak, ha figyelnek ránk. Hát akkor egy pici ismétlés, hogy egyáltalán ez a mit üzen a szívünk, ez mennyire fontos az egyes ember számára? Tényleg mi ez az üzenet? Hát az üzenet az, amit a szívünk rejt, hogy gyakorlatilag azok az élethelyzeti negatív élmények, érzések, az úgynevezett összefoglalón stressz hagyja lenyomatot a szívünkbe. Ezt tudjuk ezzel a kis stresszméréssel nagyon jól prezentálni, megmutatni. Egyrészt egy képi formában, háromféle fő színnel jelöli, hogy mennyire terhelt a szívünk az információval, a másik pedig van mellette egy számadatos kiértékelés is. Itt a százalékokat látjuk, és hogy a szív melyik területében hány százalékosan milyen állapotban van. Tehát kétféle módon tudjuk ezt megmutatni, hogy igaz, hogy még lehet, hogy nincs jelzés a szívünktől, hogy baj készülődik, de az információ már ott van. Tehát tulajdonképpen a címünk a lenyomat, azt nem úgy kell elképzelni, hogy nyomogatjuk a szívünket, hanem ma már a digitális módszerrel leképezhető. Igen, így van, tehát gyakorlatilag ugye majdhogy nem egy kicsit holografikus ábrázolás történik. Ezt is ugye Gábor Dénes magyar feltaláló hozta, hiszen lenyomatot hagy, egy kis holográfiát hagy minden olyan érzelem, és főleg a negatív érzelmek a szívünkben, amelyek később ugye a sejtjeinkhez eljutva valamelyik szervünknél fizikális fennakadást, egyensúlyvesztést idéz elő. Tulajdonképpen bárki megnézheti a szívét, ha szeretné, persze hát ez egy elvonatkoztatott ábrázolás, és ebből megtudhatja, hogy éppen milyen fizikális állapotnak örvend egészében, meg kifejezetten a szíve. És ugye ebben még beletartoznak az élethelyzeti lenyomatok is, de talán sorsoljunk itt az elején, az első szakaszban, ha javasolhatom, Glória. Gondolja, egyébként tényleg az van, hogy mindig kérik, hogy minél hamarabb tudjuk meg, hogy ki nyert, úgyhogy igaza van, József, akkor történjen meg a sorsolás, mik voltak a kérdések és a helyes válaszok? Az egyik kérdés az ugye, hogy a tiszta szívnek milyen a lenyomata, hát a zöld, nagyon sokan eltalálták, és egy nagyon fontos, az élethelyzeteket taglaló könyv, a Yicsing könyv, az 64 élethelyzetet elemez és mutat meg nekünk, tehát ez volt a két helyes válasz. Akkor tényleg nincs más hátra, mint hogy sorsoljunk. Én átadom a Billikumot. Én... Ebbe természetesen csak a helyes megfejtők vannak benne. Szerencsére több, mint az előző adásban. Hát akkor nézzük, hogy ki lesz az első szerencsés nyertes, és most annyiba változik, hogy az Illikó könyvét kapja az első szerencsés nyertes, így mindenkinek megvan az esélye a könyvre. Én pedig meg is mutatom, tehát Elek Ildikó azoknak, akik Zörgetnek című könyvét húzzuk ki legelőször. Ja, igen, akkor Illikó, ha megkérhetnénk, megkérjük, igen. Megkérjük, hogy... Nézzük ki az első nyertes. Barta Ferencné Budapestről. Barta Ferencné, gratulálunk. Szeretettel gratulálunk neki. És innétől kezdve négy elixír szerencsés nyertesét fogjuk majd szintén köszönteni. Király Józsefné Budapest. Na, úgy néz ki, most a budapestiek vezetnek jelen pillanatban. De azért van vidéki is, megfejtők közt. Huász Adrien Veszprém.
Gratulálunk, Adrien. Hász. Ha jól emlékszem, hogy múltkor is nyert, úgyhogy valószínűleg nagy szüksége van az elixírre. Akik szeretnek játszani, azok többször is, tehát minden hónapban beküldik a helyes megfejtést, végül is bárki megteheti, hogy minden hónapban játszik velünk. Csomai Zsuzsa. Igen, Csomai Zsuzsa. Nem tudjuk, hogy honnét telefonált ő, neki telefonszáma van, de gratulálunk. És akkor jön a negyedik. Futó Edit Veszprém. Ó. Két Veszprém múlt van. Igen, múlt. Gratulálunk akkor Veszprémnek is. Szorgalmas köszönjük nézőink szépen. Vannak ezek szerint Veszprémbe. Na, akkor, hogy azért lelebbentsük a fátylat a könyvről, én megkérnélek titeket, hogy akkor mutassátok be a könyvet, hogyan született, kapcsolódik ez egyáltalán a mi beszédtémánkhoz. Az Illikó is egy olyan élethelyzetben volt, abban beszorult. És ennek kapcsán született meg a könyv, ezt a tapasztalatot írja le. A segítség az, hogy ő egy teljesen más életet él most, az elixír titkába keresend, úgyhogy így léptük ez az Illikó. Igen, élethelyzetek. Azt gondolom, hogy nem tudjuk megúszni ezeket az élethelyzeteket. Hála Istennek mondhatnám, ugyanis én úgy gondolom, hogy azért élünk, hogy ezeket a helyzeteket megéljük, értékelni tudjuk, megoldást lássunk benne, és utána az életünk további szakaszában ezeket a megoldásokat alkalmazni tudjuk. Természetesen akkor, amikor én ezekbe az élethelyzetekbe beszorultam, akkor ezeket én még nem így láttam. Pontosan olyan konvencionális gondolkodásmódom volt, mint a legtöbb ember, aki ma ezeket az élethelyzeteket megéli. A legelső percétől az életemnek nagyon nehéz sors, nagyon nehéz anyagi körülmények, nagyon nagy sorscsapások, a legkülönfélébb sorscsapások, amelyeket ma már áldásként tekintek, kivétel nélkül mindegyikre, és igazából azon gondolkodtam, amikor ezt a könyvet megírtam, hogy muszáj volt ezeket megélnem, hogy el tudjam mondani, bár azt gondolom, hogy mindannyiunk életében megtalálható, kivétel nélkül mindegyik, csak az nem mindegy, hogy milyen tanulságot tudunk mi leszűrni. Én itt egy nagyon fontos momentumot emelnék ki, amit ma azt gondolom, hogy jó tanácsként mondanék a nézőknek, muszáj néha nézőpontot váltani. És amikor én az elixírrel találkoztam, az egy nagyon érdekes, meghatározó időszaka volt az életemnek, pontosan ezeken az élethelyzetekken, ezekben a beszorult élethelyzetekben küzdöttünk, a családom összes tagja, és egy perc alatt hozott megoldást a legkülönfélébb és legkegyetlenebb élethelyzetemben. Olyan jó, hogy ezt mondtad, mert nekem már a gyerekkori olvasmányaimban is az elixír az tényleg mindig egy olyan csodapempő volt, ami valóban segít, és ezek szerint a mai világban is az elixír nem jelent mást, mint valami segítséget neked az életed újragondolásában, vagy egyszerűen a fizikai erőnlétünknek a megtartásában. Úgyhogy egy kicsit akkor beszéljünk erről, hiszen az elixír cseppek formájában van. Hogy változtathat meg ennyire egy élethelyzetet? Dr. Márkus István figyelt fel arra, szülésznőgyógyászként és klinikai onkológusként, hogy a betegségekből való gyógyulásnak a feltétele az élethelyzetek. Na most a csepp gyakorlatilag információt tartalmaz, és az információ oldja fel azokat a blokkokat, amelyek egyrészt a lelkünkben vannak, másrészt az élethelyzeteinkben. Most az Illikónál is a szívstressz méréssel tudtuk egyrészt azt megnézni, hogy ténylegesen őrzi a szív azokat az információkat, amelyeket az élethelyzeti stresszből, negatív érzelmekből tárolt, és gyakorlatilag ez kihatott a család többi tagjára is, lásd ugye apósára is, de erről majd az élők egy-két mondatot mondom. Elárulható, hogy az ő színei milyenek voltak, amikor a mérés történt? Igazából nem volt zöld. Nem volt szép zöld, volt bent többféle árnyalat. Így beszél egy udvarias férfi. Azt gondolom, hogy a 21. század az információ százada.
Egyszerűen arról van szó, hogy át kell kapcsolnunk, mint hogyha egy számítógépen dolgoznánk, leszedjük azokat az információkat, amire éppen szükségünk van. És ez az összehangolás a csodája ennek a zseniális találmánynak, azt gondolom. Hát mindig mondjuk, hogy az információ a legfontosabb, de ezek szerint ilyen szinten is, rezgés szinten, hiszen a cseppek gondolom rezgés formájában tárolják. A virágszirmokból kinyert rezgéseket visszük be a szervezetbe, és tudjuk azt, hogy a rezgés szintünk emelésével, ami hozzájárul ahhoz, hogy az energetikai blokkokat felszabadítja, egy nagyobb védelmet kap a szervezet. Megnézzük azt, hogy különböző betegségek, most vírusok vannak megint. A vírusok is információk alapján fejtik ki hatásukat. Ha bennem nincs megfelelő vírusvédelem, akkor hat, ha van vírusvédelem, akkor nem tudhatni. És ezt a vírusvédelmet biztosítja fizikális szinten a cseppecske. Na most azért az alap csak az, hogy mérjünk. Úgy tudom, hogy most talán a hónap végén, április végén lesz erre lehetőség. Igen, az Ildikóval közösen Miskolcon, mikor is Ildikó? Április 15-én, ez egy péntek délután, és egy 2 órás program keretében várjuk szeretettel azokat az érdeklődőket, az ITC, ez az International Trade Center, a központi helyén van Miskolcnak, ahol tudunk erről beszélgetni, ahol a válaszaikra, kérdéseikre a válaszokat meg tudjuk adni, és azt gondolom, hogy egy nagyszerű találkozás lesz így a tavaszi megújulás keretében ez a rendezvény. Én inkább úgy mondanám, hogy múltkor szó volt itt a tisztításról, méregtelenítésről. Nagyon jó tippeket adott Éliás Tibor a fizikális méregtelenítéshez, mi pedig a lelki méregtelenítéshez adunk segítséget, hiszen a kettő együtt kell, hogy működjön. De ez milyen jó, eddig sosem ejtettük ki ezt a fogalmat, hogy lelki méregtelenítés. Én ezt köszönöm, József, mert végre kimondtuk, hogy erre szükség van. És a méréssel meg tudjuk mutatni, hogy milyen szinten van ez a méregtelenítés lelki szinten. Na most szerintem még az maradt hátra, hogy elmondjuk az új kérdéseket. Az első kérdés az, hogy minek nevezzük a stresszmérés eredményét. Igen. A másik, hogy ki volt a megalkotója ezeknek a cseppeknek. Akkor nem maradt más hátra, mint hogy elmondjuk még egyszer, hogy hol lehet stresszmérést végeztetni ebben a hónapban. Adjátok át a meghívót. Április 15-én, pénteken 17 órától Miskolcon az ITC székházban várjuk szeretettel. És én kérnék szépen mind azokat, akik megtisztelnek jelenlétükkel, hogy ha lehet előtte a Facebook oldalamon jelezzék, hogyha szeretnének szívstresszmérést is kérni ezen a rendezvényen. Mert ekkor lesz az, hogy aki ezt elvégezteti, lesz neki egy képi lenyomata arról, hogy milyen állapotban is van a szíve, fogadják el a meghívást. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen, és jövő hónapban folytatjuk. Kedves nézőink! Születésnapot köszöntünk, nem másért, mint Berentei Péterét, ezt a gyönyörű hangú, kellemes, igazán jó előadó művészt, azt hiszem, hogy mindannyian szeretjük. Mi most azzal kedveskedünk neki, hogy meglepetésként elküldünk egy olyan dalt, amit még ő se látott. A címe Gesztenyék. Boldog születésnapot, Peti! Árulnak majd gesztenyét, megkérdezem a nénikét, hogy emlékszik-e ránk, vagy én csak álmodtam egy szép mesét. Egy fél éve sincs még talán, hogy vártál te én reám. A szélhidege tűzpirosra festette az arcodat, széldúdolott a fák alatt, letördelte az ágakat, a fáktól sírva búcsúzott sok száraz sárga kis levél. Ott szedtél akkor gesztenyét, jó forró meleg gesztenyét, a forrósága járta át a kettőnk zsebét és kezét. Egy fél éves is még talán,
ha árulnak majd gesztenyét. Megkérdezem a nénikét, hogy emlékszik-e ránk, vagy én csak álmodtam egy szép mesét. Egy fél éve sincs még talán, hogy vártál te énre ám. A szél idege tűz pirosra festette az arcodat. Majd gesztenyét, megkérdezem a nénikét, hogy emlékszik-e ránk, vagy én csak álmodtam egy szép mesét. Egy fél éve sincs még talán, hogy vártál te énre ám. A szél hidege tűz pirosra festette az arcodat. Szél dúdolott a fák alatt, tördelte az ágakat. A fáktól sírva búcsúzott sok száraz sárga kislevél. A fáktól sírva búcsúzott sok száraz sárga kislevél. Következő blokkunkban kulisszatitkok után járunk, mert a Pesti Magyar Színház nem kisebb fába vágta a fejszéjét, minthogy bemutatja a Van, aki forrón szereti című musicalt, amely Sugar eredeti címmel látható volt a Broadway-n. Viszont én azt hiszem, hogy talán nincs olyan nézőnk, aki ne látta volna magát a nagy filmet. Épp ezért annyi kérdés merül fel bennünk evel a mostani színházi bemutatóval kapcsolatban, és hát akkor először is ismerkedjünk meg vendégeinkkel. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm Andrádi Zsanettet, színművésznőnk. Én is köszöntöm a nézőket. Nagy szeretettel köszöntöm Jászai Díjas színművészünket, Csőre Gábort. Köszönöm szépen a meghívást. És nagy szeretettel üdvözöljük Tóth Sándort is itt a körünkben. Hát nem, ez nem titok, hogy mind a hárman szereplői a darabnak. És hát maguk a szerepek is rendkívül érdekesek, hiszen Jeanette a valamikori Marilyn Monroe által megformázott figurát játsza, míg Gábor pedig azt a hölgyet, illetve urat, akit valamikor Tony Curtis személyesített meg. És van nekünk még egy igazi maffia főnökünk is itt a körünkben. Hát én először a hölgyhöz fordulnék, hogy milyen érzés, amikor ekkora nagy megmérettetés elé rakják ki a színésznőt, hogy volt egy nagy siker, itt van, te most csinálj belőle még nagyobbat. Én azt gondolom, hogy általában a jó daraboknak ugye nem kell a cégért, mert a jó darabokkal így van, hogy már egyszer sikerre vitte valaki, és azt gondolom, hogy ilyenkor az a cél, hogy mi is kihozzuk belőle a legjobbat, és nem arra gondolni, hogy úristen, nekem olyannak kéne lennem, mint mondjuk Marilyn Monroe-nak. Amúgy erről jutott eszembe, hogy bezzeg a Gabitól sose kérdezi meg senki, hogy te hasonlítasz Tony Curtisre, mert tőlem ugye mindenki elvárja azt, hogy hasonlítsak Marilyn Monroe-ra. De én az elejétől fogva inkább úgy közelítettem meg a szerepet, hogy ez egy szerep, amit Marilyn Monroe eljátszott. És így talán egy kicsit egyszerűbb volt ez a történet. Valóban az emberek néha sokat várnak el tőlünk. Egyébként, ha már mondod, nem biztos, hogy Gábortól nem várják el a sármőrt, aki férfiként is, nőként is egyaránt. Hát lehet, hogy elvárják, de talán mégis azért a Tony Curtis nem volt akkora, és nem minden erényével és hátrányával egyetemben, de nem volt akkora nagy ikon a férfiak között, mert hogy sok jó kinéző. Mondjuk adott esetben például a partnere, a Jack Lemmon, de a korszakban rengetegen voltak. Akkor a ikon, mint a nők között a Marilyn Monroe. Tehát ilyen szempontból tényleg szinte nem lehet összehozni a kecskét a tehénnel. Tehát tényleg nem lehet összehasonlítani. De az tény, hogy abban a Zsakinak teljesen igaza van, hogy azzal kell megküzdeni, ami van. Egy dolog azért, hogy azért, mert valami siker, egyáltalán nem biztos, hogy legalább, hogy ugyanolyan könnyű. Sőt, azt kell mondjam, hogy nehezebb.
mert hiszen már valaki egyszer azt a gólt berúgta, azt a hegyet megmászta, rajta tessék, akkor neked is ide föl kell mászni. És ugye most két dologról beszélünk, az egyik a filmváltozat, és filmből készült egy színpadi változat. A színpadi változatnak a sikerül egyáltalán nem tudunk. Nem tudjuk, hogy ez mekkora siker volt a Broadway-n. Azt tudjuk, hogy talán a legjobb musicalnek választották valaha, és de hogy ki játszotta, mekkora siker, erről nincs adat. Azt tudjuk, hogy mutatta már be Magyarországi Színház, talán az Operett Színház is, és így vagy úgy, de ment. Most nekünk az volt a feladatunk, ahogy a Zsaki is mondja, hogy meg a Méhes Lászlónak az iszonyatos nagy segítségével, tehát tegyük hozzá, hogy itt mindenki azt gondolja, hogy egy vidám darabot olyan egyszerű megrendezni, felrakod, szólnak a poénok, ott a Zsaki elmondja, mi majd rávonunk, ők meg bejönnek steppelve, ők meg gonoszak, és akkor az megvan. Hát ez nagyon nem így van. Tehát ezt nagyon patika mérlegen kell kimérni, és a Méhes László erre nagyon alkalmas volt, és nagyon jól csinálta. Azt gondolom, hogy ez közmegegyezésnek lehetjük. Hát az már jó, hogyha a színészek jól érezték magukat a rendezés alatt, tehát a próbaidőszak alatt, és utána majd pedig önök, akik majd eldöntik, hogy igen, ez a rendezés és ez a szerepjátszás nekünk nagyon bejön. De akkor magukban a figurákban, és akkor talán most Sándornál kezdeném, mennyire gazdagok ezek a figurák, hiszen azért itt van mit eljátszani. Hát annyira lesz gazdag, mint amennyire gazdagát tesszük, tehát amit mi hozzá tudunk tenni. Tehát a néző nem hasonlítgatni fog a filmbeli alakítások, vagy ahhoz a formákhoz, vagy más előadások formáihoz. Itt azt hiszem, hogy sikerült egy ilyen nagyon jó ízt adni ennek a dolognak, egyrészt ezzel az írsteppel, másrészt azzal, amit így valahogy így a próbák folyamán egy ilyen közmegegyezés lett Méhes Laci és köztünk, hogy igen, ez kicsit olyan, mint a rajzfilm, illetve a képregény. És ez a végén elvittük odáig, mintha a rajzfilm rajzoló nem fejezte volna be a képregény. Tehát ez egy kicsit adott... karikatúra felé megy egy-egy figura? Hát igen, karikatúra felé, vagy valami olyan szélsőség felé, ami szórakoztató. És nagyon nagy élmény volt olyan rendezővel dolgozni ismét, aki a szakmát tudja. Nem csak nagy látomásai vannak, tehát hogy igazán akar nagyot dobni, és van valamiről valami igazán komoly gondolata, hanem tudja mellé a szakmát is. Na most ezt nem biztos, hogy a nézők érzik, hogy mi az, hogy szakmát tudni egy rendezőnek. Gábor említette az előbb, tehát hogy aki patika mérlegen ki tudja mérni azt, hogy ez mitől lesz poén, mikor kell rá válaszolni, itt mekkora szünet kell, hogy kell megszólalni a zenének, mikor kell indulni, mikor kell befejezni. Tehát a megoldásokat is tudja, nem csak az, hogy csináld igen, meg. Így van, igen. Igen. Tehát így pontosan, hogy valaminek a hatását is tudja, és mivel a Laci színész, és nem utolsó színész, finoman fogalmazva, tehát elég jó színész, ezért tudja azt is, hogy az, ami meg fog szólalni majd a Sanyiból, annak ellenére, hogy belőle indul ki, vagy a Zsakiból, vagy belőlem, az meddig jó, és meddig nem. Ugye a vígjátéknál nagyon, bocsáss meg, hogy elvettem tőle szót, hogy a vígjátéknál nagyon könnyű átcsúszni, főleg amikor férfiak nőt játszanak, és ilyen szélsőséges helyzetekbe kerülnek, nem az olcsóságba. És a Laci nagyon-nagyon, szerintem nagyon jól tudta elkerülni ezt a csábító, úgymond a közönség uszájába belekerülő árkot, mert hogy úgy fogalmazott, hogy a közönség mindig hív benneteket, hogy jaj, még röhögtessetek, de nem, azt vissza kell fogni. Na most már elhangzott itt tőled is, tőle is ez az ír step tánc, ami számunkra meglepő, hogy kerül a csizma az asztalra. Hát nincs az olyan messze, ugye ez az Amerika, mint olvasztó téged, ez sok nép, sokféle hatás ott összejött. Tulajdonképpen az a fajta step tánc, amit a színpadon látunk, az nagyon sok felől jött, és az egyik ága ennek ez az ír step. Tehát a mai színpadi step, amit színpadon táncolnak, abban vastagon benne van az is. De hogy került a darabba? A maffia főnök ír származású? Hát, vagy? Ez így nem kerül. Hanem egyszerűen, és ez mit jelent, igen? Mondjuk csak arra, hogy amíg az írsztek kopogása, mondjuk lehet a golyószórónak a kopogása. Aha. És tehát ez mondjuk lehet egy ilyen típusú ez látomása. Ez egy érdekes gondolat. Mondjuk a üzének. És ez maga végig a mozgáson, vagy csak egy tánc betétben? Nem, ez tulajdonképpen, mint a rajzfilmekben, vagy a keményfejű, hogy jön a gonosz, akkor jön vele a gonosz zene. Hát igen, most igen. Valamilyen módon exponál bennünket. Ami és... valóban tényleg a rajzfilmes, kicsit kiemeljük, állandó jelzőket használunk. Volt ilyen nálad is, Zsani? Nem, az én szerepem pont egy kicsit ellentétes ezzel olyan értelemben, hogy mi próbáltuk a buta, naív, szőke, cukorbaba ideáltól
elvinni olyan értelemben, hogy azért mi kerestük ennek a lánynak az igazságát. Uh-huh. Mert az lett volna az egyszerű megoldás, ha ő csak cuki és szőke és naív és kis putácska, de mi próbáltunk azért ennek a szerepnek már amennyire engedte a szövegkönyv az igazságait is megkeresni. Uh-huh. Nyilván az én szerepem az, hogy van egy lány, akit nagyon úgy is kezdődik a darabba, itt még nem árulok el semmit, meg szerintem azért sokan látták a filmet, hogy elhagy egy szaxofonos, azért a sok lányjal előfordul, hogy nem találja az igazit, és mindig rosszul választ, és mindig, és ezt azért... Tehát meg egy kell... típust hoztatok így inkább van. Létre. Hát igen, és igazából... Akinek meg is kell élnie? Meg kell élnie, és szerintem ami nagyon fontos, hogy úgy legyen szerethető, hogy ne az olcsóság eszközeivel élve. Tehát én azt gondolom, hogy amit a fiúk elmondtak, ennek az útnak az volt talán a leglényegesebb pontja, hogy megtaláljuk a szerepeinknek az igazságát. És ehhez gondolom eszközök kellenek, tehát a tánctudás, az énektudás. Mennyire nehezek ezek a dalok? Nyilván attól függ, hogy ki milyen szinten énekel, táncol. Uh-huh. Én mindig azt mondom, hogy én nagyon szeretem nézni, hogy mások táncolnak, de hál' Istennek a koreográfus, a Méhes László felesége, Kis Pál Anita rengeteget segített, és színészbarát táncokat csinált, én úgy érzem, és a szituációból táncolunk, nem pedig az van, hogy van egy tánc, ami csak úgy ott van, hanem megpróbáltuk azért tehát itt a dalokat is megpróbáltuk úgy elénekelni, hogy az előző jelenetből következzen a dal, ne csak egy dal legyen, ami csak úgy elhangzott a semmiből, és ugyanúgy a tánc is, van egy kis táncrészünk a Gabival, ami mindig visszatér, egy ilyen apróság, amit lehet, hogy észre se vesz a néző, de mi legalább, tehát hogy mondjam, hogy érezzük azt, hogy ebben van valami kis, nem tudom rá szó. Hát, hogy nem a koreográfus saját mániája megy fel a színpadra, hanem egyet valamit kialakított, és akkor annak a lánynak az egy saját kis eszköze. Kis eszköztár. Így, megint az állandó jelzője. Igen. Ez azért jó, mert azért a többség szemében, a nézők szemében a Broadway musical, ahol sokan táncolnak, nincs történet, nem igazán értjük, itt viszont sokkal emberibb, nézőbarátabb ezek szerint a feldolgozás. Hát én azt gondolom, hogy igen, ugye a Laci, ha az ő pályájából is indulunk ki, ő is nagyon sok olyan vígszínházi vagy más előadásokon edződött, ahol mindig az volt a fontos, amit a Zsaki is említett, hogy a dal, hogy egy operett vagy egy musical nem daltól dalig tartó szövegek sokasága, hanem olyan darab, amiben akkor kezdenek el énekelni, amikor már nem tudják szavakkal kifejezni azt, amit valóban éreznek. De most ez egyik. Hasonlóképpen akkor kezdenek el táncolni, amikor már nem tudnak már mit csinálni magukkal, és az táncba nyomják. Természetesen vannak etűdök benne, vagy esztrádok, vagy hogy hívják ezt a táncok? De amikor ugye van benne egy fúvos női, vagy egy női zenekar, ami ugye nem ebben az esetben nem játszik, hanem táncol, és az megvan, de az is jól néz ki, és az is része ennek a műfajnak. Tehát akkor mondhatjuk, hogy ti lubickoltok benne, mert a rendező is megengedte, meg a szerep is adja? Na, Gábor, neked van a legtöbb lehetőséged. Hát én hasonlóképpen vagyok, mint a Zsaki, tehát nekem még a finom motorikám is rossz, tehát én is nagyon szeretem a táncokat. Amikor együtt táncolunk, az csodálatos, nagyon örülök, hogy megengedte ezt a Méhes Laci, és ez a darab humor része, de valóban, tehát tényleg igazából úgy fogalmazok, hogy a Laci inkább fogta vissza a gyeplőket, és jó mederbe terelte azt a csomó mindent, amit ő is, meg mi is kitaláltunk, és azt nagyon jól egybe tartotta, és ez látszik az előadáson, hogy feszes, talán mulatságos, és akkor finoman fogalmazok, és jól egybe lévő előadás. Azzal mondjuk tartozunk, hogy mikor lesz még belőle előadás? Most ezen a héten április 15-16-17, és májusban pedig 25-26-27-28. Ó, hát akkor ez remek, kedves nézőink, érdemes már most beírni, mert gondolom, hogy a jegyek ilyenkor úgy fogynak, mint a cukor, tehát már nem árt a májusira is gondolni. Milyenek a díszletek? Mennyire fog meg minket egy film után? Egészen más a színpad. Én szerintem ez egy pazar díszlet, és nagyon jól is működik. Hát az elején voltak kis fennakadások, de egyébként... Mert nem fértetek el? Hát elég bonyolult díszlet. Nagyon bonyolult díszlet. Bonyolult, nehéz díszlet, de szerintem lenyűgöző. Látványos, de mégis funkcionális. Igen.
funkcionális, úgy tudom, hogy le kell esned egy nem is tudom hány lépcsőfokot. Az most éppen egyébként ott a helyszínen alakult így, és ráadásul azt loptam egy másik előadásból, amit egy másik kollégám csinált. Kihúzta a fiókot Telekes, és berakott Telekes egy Péter jó. csinálja a tévedések vígjátékával, amit Jirzsi Menceltől tanult, és én meg megkérdeztem, hogy csinálja, és én rosszabbul csinálom, mint ő, de mindegy. Nem tehát, baj, nagyon szabad. De egyébként most azt kell elképzelni, hogy van egy díszlet, ami nem mozdul sehonnan, sehova, mégis kiszolgálja a chicagói raktárépület, vagy garázsépületet, aztán lesz belőle vonat, pályaudvar, vonat, robogó vonat, és aztán pedig egy szállodai szoba, strand. És egy strand, és egy hal, vagy halnak hívják, az egy, szóval egy fogadótérre egy hotelnek, tehát, és még talán még ennél több is van benne. Tehát, hogy azért egy, és a díszlet kvázi meg sem, nem forog el, nem azért, de mindent kiszolgál, meg kicsúszik belőle. Tehát akkor a próbákon az egyik fő feladat volt megtanulni, hogy működik a díszlet. Viszont a kevés idő volt rá, hogy megtanuljuk, de azt gondolom nincs ezzel gond. És mindenképpen nem el az előadás színvonalán, tehát egy pazar díszlet. Még egy picit a ruhákról, és hát Jeanette, neked kell megszólalni, mert neked gyönyörűnek kell lenni. Igen. Jól érzed magad a ruhában? És az is. Az is. Ez egy grál lovat, tessék, holnap is beszélget. Én csak lecsúsztam róla. Nagyon szeretem a jelmezeimet, persze van köztük olyan, ami többet mutat a bájaimból, mint amit én a civil életemben szoktam mutatni, de hát ugye ez várható volt. Meg kell említenem azért a többieket is, akik játszanak az előadásban. Például a Pavletics Bélának van egy gyönyörű hófehér ruhája, amit szerintem mindannyian irigylünk, és csodálatos benne. Esküvői ruha. Egyszerűen elképesztően szép benne a Béla, és kettőzve van a Sziú figurája, Udvarias Anna és Csarnói Zsuzsa játsszák, és ők meg elképesztő szexik szerintem, és az én váltómon a Bogin is ugyanolyan jól áll a ruha, mint rajtam. Szóval az is érdekes, hogy két különböző színésznőre ugyanazokat a jelmezeket megcsinálni, szerintem az ugyanolyan kihívás lehet, hogy mind a két szereposztáson pazarul mutasson egy ruha, és azt gondolom, hogy ez ritka, és ez most sikerült. Hát én nagyon sajnálom, de körülbelül ennyi fért ebbe a beszélgetésbe, pedig mennyi mindenről kéne még beszélni. Ezzel együtt azt hiszem, hogy ahogy a művészek érzik magukat, és amilyen szeretettel beszélnek erről az előadásról, én csak jónak láthatom. Én nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, és remélem, hogy önöknek is az lesz az első, hogy nézzük már meg, vajon mit is csináltak ebből itt a Magyar Színházban. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm szépen. Kéz- és lábtörést. Köszönöm. A világ egyik legfantasztikusabb itala, hisz ha kell, akkor frissít, ha kell, felmelegít. Országunként eltérő évezredes szertartások és hagyományok kötődnek hozzá, ugyanakkor rendkívül egyszerű az elkészítése, és mindenki számára olcsón hozzáférhető. Kezdetben a 17. század elején rendkívül drága termék volt, így a gazdagok kedvelt itala lett. A teaimport növekedésével az ár egyre csökkent, és szélesebb rétegek számára vált elérhetővé. A tea őshazája India területén van, bár eredetileg Kínában is honos volt. A tea minőségét több tényező határozza meg. A cserje fajtája, a levelek fejlettsége, a feldolgozás módja, a tea származási helye. És amit mi a vásárlás után befolyásolni tudunk, az elkészítés és az ízesítés módja. Minél tovább áztatjuk a teát, annál magasabb lesz a koffein tartalma. Viszont a túlázott tea élvezhetetlen. Javasoljuk tehát az 5 perc áztatást, de persze mindez egyéni ízléstől függ. Thank you.
És akkor most következzen az a blokk, amire az elmúlt hónapban önök a legtöbb szavazatot adták. Kedves nézőink! Ezotér című blokkunkban mindig elszakadunk ettől a nagyon unalmas valós világtól, és megpróbálunk dimenziókat átlépni, megpróbálunk a lehetetlenről is beszélgetni, egyáltalán azt, hogy hányféle lényünk van, kik élhetnek körülöttünk, élnek-e körülöttünk másfajta lények, szoktunk beszélgetni angyalokról, de mindezt csak azért tesszük, hogy ezzel az életünket jobbá tegyük, esetleg életmódot váltsunk, az egészségünket támogassuk, tehát mindenféleképp egy olyan céllal, ami nagyon is emberi. Szeretettel köszöntöm mai beszélgető partneremet, Szikszai Anitát, aki egészen különleges világban él az én számomra, és nagyon sok mindent tud. Hogy lehet összefoglalni mindazt, amivel te foglalkozol? Először is én is nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Amivel én foglalkozom, az a léleknek a jobbátétele, a fényezése, a szeretet, az emberek egy boldogabb, harmonikusabb, kiegyensúlyozottabb életet éljenek. Ezt, hogy mondjam, ez egy nemes cél. Ezt te egyszer csak megérezted, hogy neked ezt csinálni kell, vagy súgta valaki? Igen, hát az igazság, hogy gyermekkorom óta érzékelem a másik dimenzió lényeit, és pár éve meditálok, és azóta hallom is a fenti világot, kommunikáció szintjén is, kapok sugallatokat, és igazából késztetést éreztem arra, hogy ezzel foglalkozzam. Ez a gyerekkor dolog, mert ugye azt mondjuk, hogy a gyerek ártatlan, ő még nem tud előre semmit, ő csak él. Veled mi történt? Mikor tapasztaltad az első jeleket? Én már nagyon kicsi koromban, én éjszaka nem tudtam aludni a szobámban, mindig éreztem, hogy valaki ott van. Tehát amire más nem képes, egy másik dimenzió, erre nincs jobb szavunk, vagy... Igen, tehát egy ilyen, inkább ilyen médiumi vonás szerintem. Igen? Uh-huh. Tehát tulajdonképpen segítsen nekünk, mi a különbség mondjuk egy médium, egy látó, meg mondjuk egy jós között? Hát a médium igazából hallja, érzékeli a fenti világot, a látó előrelát eseményeket, hát a jövendőlés az kicsit nehézkesebb, mert ugye megjósolni nagyon nehéz dolgokat, viszont megmutatni az ajtót, hogy milyen lehetőségek vannak, és akkor akinek jósolok például, elmondom, hogy milyen lehetőségek vannak, amikből választhat. De neki kell belépni az ajtón, én csak a lehetőségeket mondom el. Tehát akkor tulajdonképpen ez a te feladatod is egyben, az ajtó nyitogatás, ami egy nagyon fontos dolog, hiszen nélküled esetleg valaki nem is tudja, hogy merre induljon. Így van. Azt tapasztalod, hogy az emberekben sok ez a vacilálás, hogy mit is csináljak, hova is induljak, mi legyen a következő lépés? Nagyon sok ember tanástalan, nagyon sok ember lehet, hogy éppen rossz irányba megy, és éppen a jó pillanatban keres fel egy ilyen embert, hogy segítsen az útján, és lehet, hogy éppen ez a találkozás vezeti el egy jobb élethez. Tehát akkor tulajdonképpen a feladatod a tanácsadás. Ami nem Igen. egyszerű, mert először is hát valahogy meg kell ismerned azt a másikat, ki kell Így nyitnod van. Őt magát is, nem csak előtte az ajtót. Ez hogy történhet? Hát ezért fontos a személyes találkozás mindenféleképpen, hogy az ember, ha találkozik a másik emberrel, érzékelje az auráját, az energiáját, a benyomásokat és a felső hangokat, amit szoktam néha hallani, sugallatokat, ha ezt így összerakom, és mondjuk kirakom a kártyát, akkor a kártyák elkezdenek beszélni. Na most ez azért érdekes, mert ugye sokan hallanak, éreznek dolgokat, és ők mégsem képesek, még magukon se segíteni, nemhogy máson. Tehát mi az a tudás, ami benned van? Tehát gondolkodtál ezen, hogy vajon ez... Gondolkodtam ezen. Igazából a meditáció útján kaptam nagyon sok információt, nagyon szeretek meditálni, és a legtöbb sugallat onnan jön.
Na most én nézegettem a honlapodat, és ott olyanokat is látok, hogy otthoni tanulás, egészen különleges témákban, nem akarok még előre szaladni. Tehát azért ez egy kicsit tanulható, amit te tudsz? Én úgy érzem, hogy tanulható, igen, és tanítható, igen. És akkor te ezt vállalod is, hogy mondjam, tehát nem vagy irigy a tudásodra, átadod másnak? Nem, én nagyon szívesen segítek bárkinek, sőt, igazából szeretnék is tanítani. Na, hát akkor nézzük meg, hogy ez hogy működhet. Úgy képzeljük el, mint egy iskolát, vagy a tanítás is személyes, vagy akár lehet otthon is tanulni, hiszen ma már ez nagy divat. Bármelyik változat, hát igazából olyan személyes találkozásra voksolok jobban, de tudom, hogy az internet elterjedésével, akik ugye messze laknak és nem tudnak eljönni hozzám, nekik inkább az online tanulást javasolnám. Tehát így is lehet, hogy te, igen, mint egy távoli segítő, elmondod, igen, hogy miket kell csinálni? Igen, mert igazából az interneten keresztül is, tehát ha nincs személyes találkozás, a megérzések átjönnek. Ez nagyon érdekes, mert volt nekünk régebben is műsorunk, meg én most is úgy érzem, hogy valóban az energiák működnek. Így most közted és köztem, de én nagyon sokszor érzem a nézőket, és a nézők is azt mondják, hogy sokszor azért kapcsolják be a műsort, hogy én ott legyek velük, mert akkor nekik szép az estéjük, vagy a napjuk, tehát létezik. És telefonon is, ahogy megszólal az ember, ugye halljuk, hogy ő milyen lehet. Igen. Ha szabad mondanom, neked is nagyon kedves a hangod, és nagyon pozitív kisugárzásod van, ami megnyugtató. Hát, köszönöm szépen. Akkor lehet, hogy ez az én feladatom. Én másokat nem tudok, én nem érzékelek ilyen különleges dolgokat, de örülök, ha ezt mondod, hiszen a műsort azért csináljuk, hogy a nézőkért valójában. De hát akkor lépjünk tovább, hogy... A hold. A hold mindig egy kicsit misztikus volt, mert olyan gyönyörű, mert ezüstös, mert távol van, de azért ennél többet tud a hold. A holdnak nagyon nagy szerepe van. Főleg a mágia területén, amikor csökkenő hold van, akkor tudunk olyan rituálikat csinálni, hogy a rossz szokások, a rossz beidegződések eltűnjenek az emberek életéből. Amikor növekvő hold van, vagy teli hold, akkor meg az anyagi gyarapodás, a sikeresebb élet, tehát ezekhez tudunk gyakorlatokat csinálni. Ez érdekes, mert én hallottam arról, hogy van, aki még mondjuk egy orvosi műtétet is irányít, vagy figyelembe veszi a holdállást. Így van, pontosan. Tehát azt is, igen, azt is meg lehet nézni, hogy mely napokra essenek akár az orvosi műtétek, akár a vizsgázás, egy üzleti út, bármi. És akkor ezt te mind meg tudod nézni arra az adott személyre? Meg tudom nézni, igen. De azért ez egy nagy segítség, mert én szerintem a legnehezebb eldönteni, hogy mikor menjek fogorvoshoz, ha egy nagyobb műtét előtt áll valaki, hát mikor feküdjön be, mit csináljon, úgy is izgulunk, hát ha még esetleg nem jó napon is, csináljuk. Akkor a holdnaptár ezek szerint működik? Működik. Az én tapasztalatom szerint működik, igen. Előbb említetted a mágia szót. Ez olyan mágikus. Mi az, hogy mágia? A mágia, amikor az elemek fölött tudunk uralkodni, és annak a segítségével tudunk másoknak segíteni. De hozzáteszem, hogy én a mágiának csak a szelíd változatával foglalkozom. Mert többféle van? Igen, kimondottan a fehér mágiával. A sötétebb rész az távol áll tőlem. A fehér mágiával nagyon sokat tudunk segíteni. Védelmet csinálni, rontásokat levenni. Ugyanúgy segít anyagi gyarapodásban, sikeresebb életben, szerencsét hoz. Arról mi a vélemény, hogy az ember tényleg sokszor azt mondja, hogy hú, olyan rossz napom van, és nem akar elmúlni, és ma semmi nem sikerül. Még azt is szoktuk mondani, hogy kiátkozott meg. Létezhetnek ilyen Létezik, dolgok? Igen, igen, igen. Én nagyon sok olyan emberrel találkoztam, aki már végső kétségbeesésében volt, és akkor az ember megérzi, hát legalábbis én megérzem, hogy ő rajta például van egy átok, amit ha leveszünk, akkor felszabadul. Eltűnnek ezek a rossz dolgok körülötte, teljesen máshogy érzi magát, olyan, mint a kivilágosodna körülötte minden. És mi egyszerű emberek ezt nem tudjuk csinálni? Belegabajodunk ebbe a rossz körforgásba? Szerintem ez bárki meg tudja tanulni,
egyszerűen hinni kell benne, átérezni, és akkor sikerül. Tehát akkor tulajdonképpen a mágia az, hogy megpróbáljuk befolyásolni a környezetünket, vagy a természetet. Mi az, hogy amulett? Amulett? Hát az amulettek igazából azért készülnek, hogy szerencsét hozzanak annak, aki kéri az elkészítését. Tehát ez a mágiának egy manifestálódása? Igen, igen. De én szívesebben szeretem a talizmánt. Mert? Nem tudom, a mágikus talizmánhoz én kicsit jobban vonzódom. Szoktam csinálni ilyen személyes jantrákat, amit belevések ilyen ezüstözött vagy réz kis medálba, és azok is szerencsét hoznak. És akkor az is mind ilyen személyre szabott? Mindegyik személyre szabott, pontosan, igen. Ez a rontáslevétel, ez egy nagyon érdekes szó, mert ez nagyon kell. Sokszor úgy érezzük, hogy most már vegye le valaki rólam a rontást, mert nem tudok addig előrelépni. Ezeket tényleg mind így meg lehet csinálni? Meg lehet, és szerintem ez bárki meg tudja csinálni. Aki hisz benne, és érzi ezeket a dolgokat, ha csak egy icipicit is érzi, szerintem ez megtanítható. Tehát akkor neked mindenféleképp kettős a feladatod, hogy te segítsél adott személyen, de az is, hogy taníts. Én így érzem, így van. A szerelmi mágia. Hát ez egy fontos dolog. Ugye ebben a műsorban már mondtuk, hogy legyenek szerelmesek. Lehet befolyásolni, hogy valaki szeressen engem, vagy hogy én megszeressek valakit? Lehet befolyásolni, csak ezzel is nagyon vigyázni kell, mert hogyha valakit nagyon összekötünk, ugye az egy olyan erős kötelék, hogy azt nem nagyon lehet szétoldani, esetleg csak egy következő életben, vagy még akkor sem. Tehát nagyon vigyázni kell ezekkel. Eznek is csak a finom változatát lehet csinálni, nem az erősebbiket, mert azzal nagyon sokat árthatunk. Tehát akkor te azt mondod, hogy egy borzasztó nagy felelősség is van rajtad? Így van. És akkor, mondjuk valaki oda megy, és elkezdi mondani, hogy mi van vele. Hogy tudod kordában tartani az ő kívánságait? Hát elmondom, hogy mik a hátrányai, mik az előnyei, és ha ő ragaszkodik az erősebb mágiához, akkor is próbálom egy picit úgymond lebeszélni, hogy ennek azért vannak nagyon sok buktatói, és milyen következményekkel fog járni. És általában az emberek megszívlelik ezt. Hát az biztos, hogyha veled beszélget, mert ilyen nagy kék szemeket látok, és olyan megnyugtató, és hogy azt érzem, hogy biztos igazad van. Na, még van egy másik része, maga a spiritualitás, amiben egészen különleges dolgok is beleférnek, az angyaloktól, a halott lelkekig. Egy kicsit mesélj erről, hogy mi mindent szoktak kérni az emberek. Hát az angyalokat nagyon szeretem. Valamikor volt egy jósnő az életemben, aki azt mondta, hogy én is angyal vagyok. Ezt érzem is magamon. Az angyalok nagyon sokat tudnak segíteni, csak kérni kell tőlük, teljesítik, ugyanúgy tudnak védelmet csinálni, ugyanúgy tudnak rontás levételében segíteni, és az angyaloknak is nagyon sok szerepük van, mert megvan minden ágazatnak vagy ágnak az angyali képviselője. Na most a lélekfejlődés még egy érdekes téma, hogy hova fejlődik a lelkünk, és képesek vagyunk-e itt ebben az életben fejlődni? Hát azért kell fejlődnünk, mert ugye azért születtünk le a földre, hogy itt tanuljunk, és hogy a karmikus feladatainkat, a leckéinket megoldjuk. És a lélek minél jobban fejlődik, minél jobban meg tudja oldani ezeket a karmikus leckéket, annál kevesebbszer kell leszületni, és a következő életben könnyebb dolgunk lesz. Ezért kell a lelket fejleszteni, és jobbá tenni. Hát ez biztos, hogy így van. És ha már szeretnénk ilyet csinálni, akkor nálad hogy van ez a tanítás? Vagy tanfolyam, vagy ez is személyes dolog? Hát inkább személyes, tanfolyam is van, de készülnek nekem olyan anyagaim, amik ilyen online anyagok, amiket majd szeretnék közzétenni, az egyelőre készülőben van. Végülis bármilyen módon lehet ezt gyakorolni. Hát ez megnyugtató, mert az ember szeretne
ebben is egy picit többet tudni, és természetes, hogy szeretnénk önmagunkon belül fejlődni, jobban élni, szeretnénk szerencsét bevonzani, szeretnénk pénzt bevonzani, mert ugyan a pénz nem boldogít, na de amihez hozzá lehet jutni általa, az azért. Jó, ha van, igen. Így van. Na most akkor még egyszer hozzuk vissza ezt a szép szót, hogy lélekfényező. Tehát tulajdonképpen akkor neked egy küldetésed van, arról szól, hogy mit is adtunk címnek? Jobb utakra vezessed az embereket. Igen. És ennek a magja a szeretet, mert a szereteten múlik minden. A szeretet az, ami mindenen át tud vezetni, bármilyen nehézségen, és én a szeretetet mondom a jobb utak tételének is az egyik kikövező részének. Hát ez olyan szép, hogy ez lesz a mi végszavunk. Legyen az önök útja is szeretettel kikövezve, és vezessen el egy ilyen magasabb spirituális léthez. Én Szikszai Anitának nagyon köszönöm, hogy mindezt elmondta, hiszen az ember egy kicsit bizakodóbb, ha veled beszélget. Én is köszönöm szépen, ha kedvük van, keressenek meg. És eljött az idő, hogy megint egy kicsit magunkkal törődjünk, következik az Egészségünkre című blokkunk, amelyben a szervezet belső egyensúlyáról lesz szó, természetesen Éliás Tibor lesz. Ez Glória műsorváltozás van, tekints légy szíves a bejátszó monitorra, névnapi meglepetés következik. Glória, te vagy a legszebb Glória, más nem is tetszhet Glória, csak hollad álmodom. Mit ér a csók, aminek íze nem szembe jössz velem. Rám hoztad ezt a törvényt, és én nem emlékezem az életem. Szívem tiéd, ó Glória, tudnék fel Glória, mondd, miért szerettem már. Mindig felkavar egy örvény, mikor szembe jössz velem. Rám hoztad ezt a törvényt, és én nem emlékezem. Glória, szívem tiéd az életem, futnék feléd, ó Glória, mondd, miért szerettem. Ez nagyon jó. Hát én alig bírok megszólalni, Tibor, nagyon-nagyon kedves vagy, köszönöm szépen, és hát mindenkinek köszönöm itt, Zsuzsikának, Gábornak, Pinyónak, bocsánat, Pintér Istvánnak, és
Hát ez tényleg nagy meglepetés volt. És talán a nézők sem tudják, hogy április 11-e a Glória névnap, mert ez azért nem olyan ismert. Nincs is benne a naptárban, megmondom. És tulajdonképpen ez a költészet napja, tehát én mindig mondtam, hogy a költői lelkem így nyilvánul. Hát most a festőit is megkaptad. Nagyon, és nagyon ötletes az egész klip, tényleg. Meg kell, hogy mondjam. Hát, bocsánat, hogy így rabolom a műsoridőt, de hát ez... Most te vagy a fontos, de meg kell mondjam, hogy őszintén a dr. Szigeti István ügyvéd úrnak volt az ötlete, hiszen 1949-ben a Mills Brothers világslágerét hallották a kedves nézők, és amikor Bradányi Iván, mindannyiunk kedves barátja, meghallotta, hogy Glóriának valami meglepetéssel készülünk, akkor azt mondta, hogy annyi tortát kapott már, meg különben is egy egészségműsorban miért tortázzunk. Egy szál virág és egy dal, nem elegáns? Én azt de gondoltam, hát az hogy én igen. Lelkem most úgy meggyógyult. Na most várjál. A Gerstenbrein Zsuzsi, aki csodálatos klippet csinált hozzá, a Pinyó, tehát Pintér István, és az összes kollega, a nem Gábor, akarom, Viktor. Gábor, Viktor, de ha valakit kihagyok, akkor megsértődik. Tehát én azt gondolom, és azt érzem most már 8-9. Éve, hogy itt egy valódi nagy baráti csapat van, mondhatom azt, hogy család, de a kedves nézők is meggyőződhetnek erről, amikor eljönnek egy-egy olyan nyílt napra, ami már volt is, meg lesz is, meg a Glóriának a havi összejövetelei. Én azt gondolom, hogy a hatos csatornának az egyik legnagyobb erőssége az, hogy itt jó kedéllyel dolgoznak az emberek, nem dolgoznak, jönnek be és alkotnak. Mint ahogy én is most láttam először ezt a műsort, szerintem a de hát Guinness, azért készültél rá. De a Guinness rekordok könyvébe bekerülhet az. Én tegnap délután 2-kor vettem kezembe ezt a dalt. Akkor került a kezembe, meg kellett tanulni. Jaj, és a legfontosabb, és hát hangszerelés, Siliga, Siliga Miklós, amikor délután 5 órakor meghallotta, hogy neki még tegnap meg kellett csinálni ezt az egész klippet, illetve hát a zenei felvételt, azt mondja, ne hülyéskedj, ez egy hét munkája. Mondom, azért, hogy jöttem hozzád, mert egyedül te tudod ezt megcsinálni. Na, hát akkor én innen készült. Köszönöm nagyon szépen, Siliga Miki, hihetetlen, amit csináltatok, és persze Szigeti Istvánnak is nagyon köszönöm, meg az összefogással. Na jó, én azt hiszem jobb, ha nem beszélek tovább. Hát az összefogás az az egyensúly. Akkor légy szíves, kezdjük el, hogy mit is jelent a szervezetünkön belüli egyensúly. Talán ott kellene elkezdeni, hogy a világegyetem egyensúlyra törekszik. Tehát a jobb teke, a bal teke, a fény és az árnyék. A fény és az árnyék, az éjszakák és nappalok. Tehát mindig a yin és a yang. Tehát mindig kettős szemléletbetegekkel gondolkodnunk, hogyha az egyensúlyról beszélünk, és egyáltalán az életről. A születés és a halál. És még sok ilyet mondhatnánk. De most konkrétan, hogy mi kis földi halandók, mit kellene tennünk ahhoz, hogy ez a balansz, ez az egyensúly meglegyen? Hát én azt mondom, hogy elsősorban az, hogy ahogy táplálkozunk és ürítünk, abban a táplálkozásban nem mindegy, hogy mit eszünk, bocsánat, az ürítésben pedig nem mindegy, hogy hogyan, mennyit és mikor. Tudnélik, itt szúrjuk el a legnagyobb problémák, itt indulnak el, tehát a betegségek alapja az, hogyha valami egyensúly, tehát ez a balansz felborul. A 21. század, de már a 20. is, legnagyobb problémája az volt, hogy az élelmiszerek beltartalmi értéke romlott iszonyatosan, ráadásul bekerültek a valódi tápanyagok helyére szintetikus vegyületek, amely aztán tényleg katasztrófához vezet. Én nem csinálok ebből politikai kérdést, mert egyesek véleménye szerint ezek szántszándékos dolgok. Én nekem a végeredmény a lényeg, hogy sajnos ki kell, hogy mondjam, hogy egészséges ember nincs, csak rosszul kivizsgált beteg. Ezt nem én találtam ki sajnos, de nagyon igaz. 2000 évvel ezelőtt Hippokratesz, Paracelsus ugye már megmondta, hogy a pokol kapuja gyomorban, vagy úgy is lehet mondani, hogy amit eszel, olyanná leszel, nem igaz. Amit megemésztesz, olyanná leszel. Hiába esszük mi a legjobb táplálékokat, a legfinomabbakat, vagy a legértékesebbeket, aha, vagy a legdrágábbakat, vagy a legtöbb beltartalmi értéket. Ha a szervezetünk nem tudja feldolgozni, akkor bocsánat, végtermék lesz belőle, és miért nem energia. Miért nem tudja feldolgozni, ha jót adunk neki? Itt van a kutya elhantolva,
mert a egyensúly állapothoz az is kell, hogy bevigyük a jót, de föl is tudjuk dolgozni, és a feldolgozás következtében vitaminok, ásványi enzimek, koenzimek, mikroelem, eszenciális aminósav, stb. Felszívódik, és végül is a mitokondriumoknak a fűtőanyaga gyakorlatilag, tehát az energia alapját szolgálják ezeknek a jelentős része. Másik része pedig beépül a szervezet legkülönbözőbb részébe, mondjuk az ásványanyagok, most csak nagy vonalakban, nehogy valaki orvosilag azt mondja, hogy nem helyesen mondom, mert nekem mindig is az volt a célom, az orvosok úgy is tudják, hogy mi a lényeg, hogy az egyszerű átlagos hétköznapi ember értse meg. Tehát ezek az ásványi anyagok kell, hogy beépüljenek mondjuk a csontozatba, a véráramba, hadd ne soroljam. Hát ha azt veszük alapul, hogy ez a rengeteg anyag az élelmiszerekből kéne, hogy felszívódjon, akkor már nem tudunk eleget tenni az ősi törvénynek. Muszáj bevinni, és ezt ma már nem én mondom, hanem országok egészségügyi miniszterei, stb., hogy bizony szükség van minden embernek az úgynevezett étrendkiegészítőkre, vagy táplálékkiegészítőkre, teljesen mindegy, hogyan nevezzük, valódi, természetes tápanyagokra. Hogy azt most miből szedjük elő? A tyúkhúrból, vagy az aloéból, a ginkóból, vagy a gabonából, vagy az olajból, vagy az már megint egy másik kérdés, de nyilván, hogy nem mindegy, mert ha már itt az olajokat beszéltem, hát például csak az omega-3 olaj megtalálható legalább 30 féle dologban. Igen, a magvaktól, a lenmag, a dió, a mandulamag, stb. Olajától, egészen a halakig, a lazac, a kalamári, ugye a tintahal, vagy a krill olaj. Tehát nagyon sokféle van. Na most itt van a hatalmas nagy kérdés, hogy de melyiket használja? Uh-huh. Tehát az egyensúlynál ott veszítjük el már a balanszot, hogy kegyetlen lesz, amit mondok, de akkor is elmondom, tehát ne sértődjen meg senki, és ne vegye magára, javítson rajta, ha úgy érzi, hogy találva érzi magát. Tehát mindig az a drága, ami a legolcsóbb. Édesanyám is mindig ezt mondta, és ezerszer, milliószor bebizonyosodott, hogy ez így van. Tehát a jót meg kell fizetni. Tehát én megnyugtatom magam, hogy szedek XY dolgot, de az csak arra jó, hogy megnyugtassam magam. Először is, mi az alapanyag? Másodszor, mennyi hatóanyag van benne? Harmadszor, hogyan tud felszívódni? Negyedszer, egyáltalán van-e vívőanyag, ami viszi? Mert például köztudomású, hogy a vitaminok se csak úgy épülnek be, hanem van a vívőanyag. Az ásványi anyaghoz is kell, nem tud magába felszívódni egy kálcium. A társ az vitaminja... elemek egymásnak is segítenek. Hogyne? A kálcium, a réz, a vas... A kálciumnak a magnézium, de mindegyiknek a D3 vitamin. Tehát például nagyon sokszor kapom azt a kérdést, hogy hát de azt tetszett mondani, hogy kálciumra van szükség. Igen, de a kálcium egymagában nem fog beépülni. És az is, az sem mindegy, hogy milyen kálcium, miből van kivonva, és van-e mellette D3 vitamin. Na ez a másik, amikor bemegy a kedves a boltba, és azt mondja, hallottam, hogy nekem D-vitaminra van szükségem, tessék nekem adni egyet. Na most a D-vitamin, ha bekerül a szervezetbe, azt a szervezetnek kell átalakítani D3-má, hogy a megfelelő csontbeépítéshez és egyáltalán a felszívódáshoz elősegítse a többi ásvány, illetve az ásványanyagoknak a felszívódását, értékesülését. Tehát ezért én azt mondom, ahogy az autó szervizbe elmegy az ember, akkor nem mindegy, hogy a Volkswagen szervizbe megy a Mercedesével, mert szerviz, D-vitamin, csak tessék már végre eldönteni, hogy megnyugtatni akarja magát, vagy valóban segíteni a szervezetét. Tehát ezért vannak az orvosok, a természetgyógyászok, a szakemberek, akik ehhez egy picit jobban értenek, mint az átlagember. Tehát nem zavar bennünket, jó, ha szakszervizbe megyünk. Így van. És ott is a lehető legjobb minőségű olajat
választjuk a cserére. Mm. Olajat vagy bármi mást, ez érvényes a vitaminokra, ásványanyagokra és egyáltalán mindenre. Újabb és újabb találmányok, felfedezések vannak. Most például talán tegnap a nagy megosztón olvastam egy cikket, hogy a 1300-as évek, 1100-1300-as évek körül élt templomos lovagok sokkal hosszabb időt éltek meg, mint az akkor szokásos átlag ember, mert hogy abban az időben az átlag életkor 25 és 40 között volt. 40 év már Matuzsálemnek számított. Ugyanakkor ezek a bizonyos templomos lovagok, ezek éltek 50-60, 65-68 év, 70 éves is volt közöttük, vagy 70 éves korában valakit halálra égettek, tehát mágiára vittek. Miért éltek ezek ilyen sokáig? Egy angol kutatóegyetem munkatársai időt, pénzt, fáradtságot nem kímélve utána jártak, hogy miért is éltek ilyen sokáig. Kérem szépen, nem az én találmányom, ott van a Facebookon, még mindig kereng, hogy ők úgy írják, hogy aloe pépet ettek. Jé. Na most ezt ráadásul úgy, hogy a borba tették bele, tehát a vörösborukba. Hát azért nyilvánvaló, hogy abban az időben a csatornahálózat az nem volt valami, hát hogy is mondjam, higiénikus, meg a víz se, meg egyáltalán nem volt csapvíz se, tehát a legtisztább, legsterilebb a bor volt. A vizet is sterilizálták a borral, így van? A bor volt a steril, és ahhoz öntötték hozzá az aloénak a kipréselt nedvét, és ezt jó leső érzéssel hallottam, mert én tudom, hogy az aloé nem gyógyít, de azt tudom, hogy 240 féle hatóanyag van benne. És bárki utána néz, bátran a világ összes országába bizonyított tény, hogy nem azért isszák az emberek, mert olyan finom, hanem azért, mert olyan hasznos. Hanem mert táplál, mert gyulladást csökkent, mert vírusölő, csíra. De ezt nem te mondod, és nem én mondom, hanem a tények bizonyítják. Ez így van? Hát végül is az aloénak olyan ősi tapasztalatai vannak, tudjuk, hogy a Bibliáig megy vissza. Így van, így van. Tehát akkor is tudták már, hogy miért használják. Tehát az egyensúly azt jelenti, hogy mindig van a szervezetben romló állapot, tehát például azt hiszem köztudomású, hogy a betegség nem úgy képződik, hogy ma egészséges vagyok, holnap megbetegszem, hanem ennek van egy folyamata. Van, aminek pár hét, pár hónap, pár év előtörténete van. Na most például ugye én akár a bioenergetikai méréseimmel, akár más tevékenységemmel megtaláljuk azt, hogy a szervezetben milyen állapotban van a szervezet. Mi tehát az, ami hiányzik, mi az, amiből esetleg túl sok van. Pontosan, ez a felmérés, amit én csináltam, mert múltkor itt volt dr. Széchenyi István, aki ezt a készüléket végül is megalkotta, és áldja meg a jó ég, hogy nem kellett nagyon rábeszélni, de felajánlotta, hogy én is szerezhetek egy ilyen készüléket. Azóta csinálom rendszeresen, és fantasztikus jó eredmények vannak. Most valahogy meg fogjuk oldani, hogy valakit megkérünk a nézők közül, hogy jöjjön be ide, és teljesen ismeretlenül, majd egyszer itt fel fogjuk mérni az állapotát, és a készülék ott a szeme láttára azonnal megmutatja először ilyen grafikonokon, uh-huh, hogy a 12 energiavonal, tehát 12 meridián részein milyen eltérések, állapotok vannak. Hát itt van például az a bizonyos egyensúlyi állapot, hogy vagy jól működik, akkor zöld vonal van, vagy piros, akkor túlműködés van, vagy kék, akkor alulműködés van, vagy lila, akkor viszont diszbalansz állapot van, tehát a jobb oldal vagy a bal oldal erősebben dolgozik, mint a másik oldal. De a ezt lényeg is egyensúlyba, aha, kell hozni. Tehát ez a lényeg, hogy tulajdonképpen egyensúlyba hozni a szervezetet. Így van, így van. Mint vitaminok, mint tápláltság, mint vízháztartás, vagy nem, igen, is tudom, hányféle módon lehet mindezt. Hát megszámlálhatatlan módon, és azért is fontos ez, mert például ezeket a méréseket az orvosi laboratóriumokban nem is tudják megcsinálni. Tehát én biztos, hogy nem tudok csinálni vérképet, vagy vizeletvizsgálatot, vagy egyéb vizsgálatokat, viszont ezt az ősi módszert, amit ugye már a kínai császárság idejében is alkalmaztak, hogy a megelőzés. Mert hogy is történt akkor?
a császár orvosa nem azért volt fizetve, hogy meggyógyítsa a császárt, hanem azért, hogy ne legyen beteg. Addig kapta a fizetést? Addig kapta a fizetést, utána már nem kapott semmit, mert nyisz lett a vége, ha megbetegedett a császár. És hogyan mérte fel a császár egészségét? Kikérdezte, nyelvét vizsgálta, pulzusát mérte, stb. Olyan tapasztalata volt, hogy ránézett, és tudta, hogy valami baj van. Hát és igen. Ezt tudják ma a jó természetgyógyászok. Így van. És a még jobbak azok meg használnak egy olyan teljesen indiferens mérőműszert, ami csalhatatlan. Tehát ezek a meridián vonalak végén, tehát itt az ujjakon, a lábujjakon és a kézujjakon, azokat a pontokat vizsgálják, ami aztán kimutatja azonnal, hogy a szervezeted milyen állapotban van, és azt is megmutatja, hogy mi a megoldás, hogy javuljon. Nagyon szépen köszönjük, Tibor! Reméljük, hogy sikerült fellebbenteni a fájdalmat a szervezet belső egyensúlyáról, és aki kíváncsi rá, hát az nem tud más csinálni, mint például megkérdezi Tibort, hogy vajon az övé egyensúlyban van-e. Ennyi fért mai adásunkba. Azt hiszem, hogy nagyon érdekes volt, nagyon sokszínű volt, számomra egy hatalmas meglepetéssel, úgyhogy még egyszer köszönöm szépen. Tibor, ígyunk az egészségünkre, és természetesen az önök egészségére.